Együttműködő partnerünk a boldognapot.hu online ezoterikus magazin. Üdv az Enigma családnak, üdv az ébredőknek, sziasztok, jó estét! Engem Horváth Zoltánnak hívnak, ez pedig az Enigmák, a csatorna ezotériával, határtudományokkal és összeesküvés elméletekkel foglalkozó műsora, melyben ma is két vendégem, két szakértő lesz a segítségemre. Sziasztok urak, jó estét kívánok, köszöntelek benneteket! Szűcs Róbert, illetve Száraz György vannak itt velünk ma este. Uraim, az előző adásban a templomosokról, az ő titkos életükről, illetve a küldetésükről beszélgettünk, és hát nagyon sok pozitív visszajelzés mellett volt olyan, aki úgy értékelte az előző adásunkat, hogy egyes leülhet. És hát gondoltam, hogy ez úgy fölkeltette a figyelmemet, ez a mondat, és ezért végigolvastam a posztját, és ő hosszasan taglalta, hogy hát abban az időben a franciák azok még a WC-t, meg a kádat sem ismerték, akkor hogy lettek volna ilyen fejlettek a templomos lovagok, és hogy birtokolhattak volna ilyen tudást, mikor abban az időben egyedül a magyarok voltak fejlettek. Én nem gondolom, hogy mi az előző adásban egy mondattal is akár összehasonlítottuk volna a magyarokat, illetve a templomosokat, de azt gondolom, hogy ez a megmondó ember biztosan örülne neki, hogyha reflektálnánk az ő állítására, úgyhogy mindjárt meg is kérdeznélek, Gyuri, hogy a franciák fejlettségéhez képest a templomosok fejlettsége mennyiben volt más, illetve próbáljuk megvédeni egy kicsit a templomosokat. Mármint nem a magyarokkal szemben, hanem hogy ők valóban véghez vitték azt, amit véghez vittek. Én azt gondolom, hogy a váltó, a bankrendszer, meg ezek voltak azok a dolgok, amelyek a mi kedves megmondó emberünknél kicsapták a biztosítékot. Arról nem tudok, hogy használtak-e bilit vagy WC-t a templomosok, de akkor egy pár szót azért ejtsünk erről is. Hát ez biztos érdekli a nézőket, de már a bili és a WC használtad? Nos, én nem olvastam ezt a posztot, illetve ezt a visszajelzést, és azt gondolom egyébként, hogy azért óvakodnunk kell attól, hogy összehasonlítsunk egymással ennyire drámai módon és ennyire drasztikusan különböző nemzeteket, hiszen ne felejtsük el, hogy a templomos lovagok azok valamilyen szinten bár Franciaországból induló, de abszolút egy nemzetközi lovagrendnek a tagjai voltak, Krisztus lovagjai voltak, és hát nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy a fejlettségüket természetesen nem az dicséri, vagy nem az bizonyítja és igazolja vissza, hogy milyen fantasztikus kölcsönöket, letétet, mindenféle egyéb valóban a későbbi bankrendszert megalapozó megoldásokat alkalmaztak, hanem elsősorban a spiritualitás igazolja őket vissza. Tehát azért azt úgy gondolom, hogy talán nem kell vitatni különösebben, hogy egy végtelenül komoly spirituális hátterük volt. Akár a katár irányba indulunk el, és ezáltal a gnoszticizmus, akár a kabbala irányába indulunk el, és ezáltal a zsidó miszticizmus, akár az arab világ irányába indulunk el, gondoljunk a kultúra közvetítő szerepére, hogy egy picit most szándékosan egy kis lájtosabb dologgal szeretném kezdeni, nem rögtön a közepébe vágva. Hát elmondanám, hogy kiváló mérnökeik voltak, kiváló építészeik voltak, utakat tudtak építeni, ismerték az antibiotikumokat, hogy az orvostudományból is hozakodjak elő néhány példával. Az epilepsziát például úgy gondolták, hogy szemben a kor bevett szokásával, mely szerint szellemi megszállottság okozza, hogy ezt valójában lehet gyógyítani többé-kevésbé. Hihetetlenül sok felfedező került ki közülük, hát Vasco da Gama egyébként, illetve hajós Henrik herceg például templomos lovag volt, illetve templomos vonalon indult el. Kolumbusz Kristófnak aztán az apósa is egyébként templomos lovag volt, csak annyit, hogy az új világ felfedezésében, Afrika, illetve India felé vezető utak felfedezésében azt gondolom, hogy egy olyan komoly kultúrmissziót és kereskedelmi missziót töltettek be,
amely kapcsán természetesen nem csak a higiéniáról és nem csak a fűszerekről, hanem a tudás átadásából és Európába kerüléséről, így például az alkímiának a Közel-Keletről Európába jutásában is múlhatatlan szerepet töltöttek be, kiváló térképészek voltak közöttük. És hát akkor, hogy a fajsúlyosabb dolgokról is beszéljünk, azért szeretném gyorsan elmondani, hogy a szakrális geometria nélkül a gótika, mint olyan, nem is magyarázható az én véleményem szerint. Tehát magyarul az a fajta tudás nem csak egy elméleti síkú tudás volt, és nem csak a Szent Grált keresték, és nem csak birtokoltak olyan szent ereklyéket, mint a torinói lepel egy időben, a feltételezések szerint, és nem csak olyan fantasztikus királyokat hoztak velük kapcsolatban, mint a magyar második András, vagy éppen Imre herceg, akikről nem tudjuk biztosan, de azért a kapcsolat az egyértelmű velük, tehát ilyen értelemben vannak magyar vonatkozású dolgok. A templomosok egyébként az 1222-es bullánkból is például birtokoltak egy példányt, egy másolatot, tehát azért mondom, hogy ezek összefonódások, és akkor szeretnék egy picit kitérni talán a katedrálisokra is, hiszen ne felejtsük el, hogy az, amit mi rózsa-ablakként ismerünk, vagy adott esetben a különböző, vagy rózsafüzérként ismerünk, hogy úgy mondjam, az egyértelműen a templomosoktól ered, illetve ő általuk alakult ki. Ha belemélyülünk esetleg ebbe a témába, akkor érdemes elmondani, hogy a Fekete Madonna tisztelete a templomosoknak egy kultikus, egy központi elemük volt, csak úgy, mint például a magyar pálosoknak a Fekete Madonna tisztelete, és ne felejtsük, hogy nagyon sok templomos, miután a rendet feloszlatták hivatalosan, úgymond, onnantól kezdve beolvadt részben a johanniták, és jelentős részben a pálosok, például a magyar pálosok közé is. A népnyelv még Mátyás király idejében is ismerte őket, mint vörös barátokat. Ennyit csak úgy gyorsan adalékként, hogy itt azért sok mindent lehet mondani. Egyébként Magyarországon 14 rendházuk volt, és azért azt gondolom, hogy egy olyan fajta megbecsülés övezte őket, ami ténylegesen nem a mi elismerésünk, hanem az adott kor elismerése. Röviden ez lenne, aztán természetesen, ha még van rá lehetőség, akkor majd mondanék több dolgot is. Én is elolvastam ezt a posztot, mert én amikor ezt mindig érdeklődve végigolvasom a kommenteket, és akkor oda van írva, hogy jó van, egyesüljél le, akkor azt hittem, hogy elkezdtem hirtelen törpölni, hogy mi lehetett az a végtelen nagy ostobaság, amit mondunk, mi lehetett az a rettenetesen nagy útjutaság, amit kezdünk, és akkor én úgy értelmeztem ezt az egészet, hogy tulajdonképpen itt arra lett kihegyezve az egész, hogy ott Nyugat-Európában a nagy sötét középkor idején egyébként tényleg az volt, tehát volt tényleg egy nagyon-nagyon sötétkor, de az egy kicsit hamarabb volt, és ahhoz képest mi magyarok voltunk előrébb, tehát hogy gyakorlatilag ő azt akart ebben a levélben kifejteni, hogy mi itt magyarok sokkal előrébb tartottunk, mint... Bocsáss meg, hogyha valaki hallatni akarja a hangját, mert nincs olyan fórum, ahol ő fontoskodhatna, akkor legalább ne butaságokkal. Jó. Tehát mi egyáltalán nem fényeztük az akkori nyugatot, sőt, nem is igazán foglalkoztunk vele, kitértünk érintőlegesen dolgokra a titkos társaságok, a szabadkőművesek kapcsán, de igazából az előző műsorunk az a templomos lovagrendről szólt, illetve arról, hogy nekik milyen titkos küldetésük lehetett a háttérben, azok mellett a dolgok mellett, amiket nyilvánvalóan még amellett megtettek. Természetesen azért... Én ezért nem értettem ezt a pontot, és azért is kívántam, hogy egy picit azért reflektáljatok rá, mert internetről összeollózott, nem tudom én minek apostrofálta a tudást, amit itt most felsorakoztattatok az előző adásunkba, ezért is gondoltam rá, hogy talán nem ártana egy picit reflektálni. Bocsánat, még egy valami. Ez így nagyon rosszul esik. Az internetről összehozott tudás jelen pillanatban, ez a 21. században, 2013-ban, az internet gyakorlatilag inkább hálát kéne adni, hogy gyakorlatilag minden információ megtalálható. Az internettel pont az egyik legnagyobb probléma, hogy irtózatos mennyiségű információ található, ami egy egyes ember számára feldolgozhatatlan. És én szerintem éppen azért fontos, hogy van például egy ilyen műsor, ami itt ülünk, mind a hárman leszedjük ebből a témából azt, amit mi fontosnak érzünk, megpróbálunk hozzárakni valami olyasmit, ami a mi véleményünk,
Ez például elsősorban, mert ez a terület nagyon a Gyuri területe. Pont nem internetről szerzik. De itt nem is rengeteg könyvtárban töltött óra, persze, hihetetlen sok. Zoli, de minden fönn van, könyörgöm, hát minden ott van, és hozzá lehet jutni. Csak itt az a lényeg, hogy az ember, ha valaki rámegy az internetre, Zoli, és megnézi ezeket a dolgokat, azért hihetetlenül ellentmondásos információkat talál. Nagyon sokszor azt találja, hogy ugyanaz a történet van meg 35 hónapon ugyanabban a formában, és pont itt jön ennek a műsornak a többlete, hogy ehhez hozzájönnek azok az információk, amiket nem csak onnan szedünk, hanem az ember az eddigi élete során összeszedett információkat beleteszi, megpróbál felépíteni, és hozzátenni. Minden alkalommal, azt hiszem te mondtad, de minden alkalommal, hogy gyerekek, nem kell elhinni, nem kell elfogadni. Mi elmondunk egy variációt, mindenki elmondja a saját véleményét, néha mi ugyanúgy ketten ütköztetünk dolgokat. A Gyuri elmondja az ezoterikus, spirituális, okkultista oldalról, én meg egy kicsikét materiális oldalról, vagy neked is, hogy régebben el volt, és akkor ezt mi remekül tudjuk ötvözni, és akkor a néző vonja le ebből a tanulságot, hogy tulajdonképpen ő mit fogad el belőle, melyik álláspontot érzi magához közelebb. De hát azért ez sokkal több, mint egy internetes. A magunkét, és mindenki abban hisz, amiben akar. Így van, köszönöm. És az a dolgunk egyébként, hogy győzködjük az embereket, mi csupán megmutatjuk ezeket a rejtélyeket, ezeket az enigmákat. Egyébként a magyarság szellemi felemelkedéséről szóló műsorainkat is ide lehetne hozni, melynek a szellemiség egyébként annyiban azért remélem, hogy emlékeznek rá a kedves nézők is, hogy nem kell magunkat különösebben exkluzálnunk, mentegetnünk, hiszen egyértelműen tudjuk, hogy sem a pálosok, sem a korabeli táltosok, sem a szakrális királyaink például nem úgy szereztek maguknak érdemeket, dicsőségeket, vagy dicső erényeket, hogy másokról azt mondták, hogy ó, bezzeg Nyugat-Európa, milyen fejletlen volt, bezzeg, milyen fejlettek vagyunk. Tehát ezért mondom, hogy tartózkodjunk ezektől, mert ez se nem erkölcsös, se nem spirituális, hogyha a mások kárára szeretnénk mi magunkat jobb színben feltüntetni. A tények úgyis tények, tehát értelemszerűen az Árpád-házi királyok maga vérvonalukat tekintve valóban egy csodálatos, karizmatikus és szakrális küldetéssel rendelkeztek, de ez nem zárja ki, sőt, ha őszinték akarunk lenni, akkor találkoznak is Jeruzsálemben, hiszen pont elmondtam, hogy a jeruzsálemi királyi cím II. Andrástól folyamatosan a magyar király címe mellett szereplő titulus volt, tehát ilyen értelemben vannak is összefonódások, illetve kapcsolódási pontok. Zárójelben megjegyzem azért, hogy a templomos lovagrend egy máig vitatott és kutatott dolog, de pont az a lényege az Enigmák című adásnak, hogy mi egy kicsit úgymond megpiszkáljuk azokat a neuralgikus pontokat, azokat az érzékeny pontokat, amelyek majd azokat is esetleg elgondolkoztatásra vagy elgondolkodásra sarkalnanak, akik például ezzel a témával mondjuk eddig nem foglalkoztak. Miért? Mert évről évre egyre több az ébredő. Ez így van. Ezzel tökéletesen egyetértek. Itt le is zárhatjuk ezt a részét a témának. Pontosan nem emlékszem rá, hogy hol hagytuk abba egy héttel ezelőtt. Bólogattok is, hogy igazából csatlakoztok hozzám. Tehát ezek szerint is sem nagyon emlékeztek rá, hogy hol hagytuk abba. A lényeg az, hogy beszélgettünk a grálról, a vérvonalról. Nagyon érdekes dolgokat tudtunk meg arról, hogy ugye egy kastélyba vették ők be magukat, és hogy ott éveken keresztül valamit csináltak, és valószínűleg egy bizonyos térképnek a segítségével ők megtaláltak valamit, ami onnantól kezdve a szent ügyük volt. De ezen kívül ugye érintőlegesen már foglalkoztunk egy picit a Fridládával is, illetve azzal, hogy ehhez is lehetett nekik közük. Na, erről beszélgessünk egy picit. A Fridládával kapcsolatban azt érdemes tudni, ugye, hogy Mózes ma úgy gondoljuk, hogy ezt felhasználva kommunikált valamilyen felsőbbrendű erővel, ezt meg lehet személyesíteni, tehát akár az Úrral, akár az Úr valamelyik angyalával, akár földön kívüliekkel, ugye ezt nem tudjuk igazából pont, mi legalábbis nem gondoljuk azt, hogy az Ótestamentumot szóról szóra kellene értelmezni, illetve ami nagyon érdekes volt, és ami miatt egyébként többen kutatták is a Fridládát, az a fajta mágia, amire ő képes volt. Azért mondom, hogy ő, mert hát szinte szent személyiségként tisztelték, és tisztelik a mai napig is. Az, hogy hogyan épült, miből épült, ezzel lehet vitatkozni. Az azonban tény, hogy úgy néz ki, hogy a Fridládát Egyiptomból hozta el. Én úgy gondolom, hogy egyébként valamilyen szinten engedéllyel. Tehát nem egy ilyen önkényes
valamilyen légből kapott ötlettől vezérelve Mózes. Úgy gondolom, hogy azért fontos itt megfogni a dolgokat, hogy tisztázzuk, hogy Mózesnek a gyerekkoráról szinte semmit nem tudunk. Annál többet tudunk arról, hogy a Mózes kosárral kapcsolatos történet az ugye Mezopotámiából ered, illetve a suméroknál már jóval korábban megvolt, illetve a Mahábhárátában is találunk oda vonatkozó részeket, tehát úgy néz ki, hogy ez egy mítosz. Azt is elmondanám gyorsan, hogy Mózesnek az 5 könyve, ami végülis az egész életét, illetve az ő tudását részben felöleli, vagy neki tulajdonítjuk. Komoly bibliakutatók, teológusok azt mondták, hogy egyes könyvek 800 évvel Mózes után készültek, tehát amit olvasunk, ne vegyük készpénznek, kérném szépen, vagy nézzünk utána, és a később feltárt holtengeri tekercsekből nagyon sok részlet van, ami megint csak azt erősíti meg, hogy azért nem teljesen úgy történtek a dolgok. Gyuri, vagy csak egyetlen dolgot, mert szerintem egy nagyon-nagyon fontos dolgot már ki is mondtál. Nekem az lett volna a kérdésem is, bocsánat, csak a legelején, hogy ahogy a klasszikus történetben, tehát hogy az Ószövetségben szerepel, hogy Mózes megkapta a táblákat, az összetett táblákat, utána kiment a sivatagba és megépítette ezt a Fridládát. Hogyan? Te már elmondtad a választ, hogy ezt nem ő építette meg. Nekem egyből azt került volna föl, ha valaki látta ezeket a rekonstruált képeket, hogy ez egy milyen gyönyörű munka. Ez nem úgy megy ki, hogy valaki kimegy a sivatagba, majd eszkábel egy lábát, mert csinál egy gyönyörű, fantasztikus aranybevonatot, és különböző szobrokkal látja el, ez nem így megy, mert ehhez különböző öntési eljárások és mindenfajta technika kell, tehát ez valószínűleg ez van, amit te csak úgy érintőlegesen megmondtál, és abszolút negligálja az egészet, amit eddig olvastunk. Igen, ez már akkor valahol sokkal fejlettebb technológiával elkészült, és eljutott oda, és úgy került vele kapcsolatba. Tehát ezt nem lehet egyszerűen, csak ezen az emberek általában átsiklanak. Tudod, hogy kimegy a sivatagba, és akkor csinálok egy Fridládát. Tehát ez nem ilyen. Igen, és ne felejtsük el, hogy a Fridláda történetét én azért végigelemezgettem már nem egyszer, és ugye mindig találnak újabb és újabb apró momentumokat, illetve nagyon fontos, hogy ne csak mindig az adott forrásanyagot vizsgáljuk meg, hanem keressünk hozzá más mitológiákból, vagy más népek történetéből is kapcsolódó, esetleg igazoló vagy cáfoló bizonyítékokat, vagy közvetett bizonyítékokat. És ezért szeretném elmondani, hogy van egy olyan elmélet, ami nem is annyira elmélet, mert a csodákon kívül bizonyítja azt is, hogy talán 2 Fridláda lehetett. Ugyanis, ha valaki egy kicsit tüzetesebben elolvassa a Bibliát, és ez most az jó mondtál, amivel megleptél. Igen? Tehát erről eddig nem. Igen, a kivonulás könyvének... Gyuri, csak úgy Jánderikként, igen. De neked is olyan meglepett. Lát, én is néztem, igen, Rózsvenő, tudom, hogy 2 UFO volt, de 2 Fridláda, azért ez kemény. Értem, szóval van egy ilyen Bekalel nevű ember, aki úgy néz ki, hogy megépítette gyakorlatilag ugyanazt a Fridládát, amit Mózes, ez benne van egyébként az Ószövetségben. Ami nagyon fontos, és szeretném elmondani, elolvasnám, de higgyék el, a kedves nézők, nézzenek nyugodtan utána, a 37. fejezet, hogy azért ott találunk egy másikat is, és ez nagyon fontos, mert összekapcsoljuk a Grállal és a templomosokkal, ugyanis itt Salamont Sába királynőjével házasítják össze, amiről egyébként nekem Wolfram von Eschenbachnak ugyebár a Parsifal jut eszembe. Na mindegy, tehát több olyan vonulatot is találunk, akár a Bibliában indulunk el kutatás körútra, vagy éppenséggel a középkori grál-románc irodalommal, amelynek a lényege, hogy ott egy vérvonal létrejött. Tehát Sába és Salamon frigyéből született egy gyermek, aki pedig egy olyan vérvonalat vitt, amelynek a tagjai például következetesen a János nevet vették fel egyébként, és úgy néz ki egyébként, hát ugye Salamonnál tudjuk, hogy még megvolt a Fridláda, hiszen ő maga építi azt a templomot, hogy ne egy Igen, a Szentek Szentje, így van, ott legbelül, hogy megtisztelje, és még ő sem mer bemenni oda, sőt a főpap is, ugye ez nagyon ismert dolog, hogy csak egyszer ment be egy évben, és 300 évig ott nagyjából békében volt a Fridláda. Zárójelben megjegyzem, hogy a története akkor is nagyon izgalmas a Fridládának, amikor rejtélyes okoknál fogva egyszer csak ugye egy olyan valaki kerül királyi trónusra, 687 körül, pont ott Izrael területén, aki miatt tulajdonképpen bálványokra cserélik ezeket a szent ereklyéket, és aki miatt a zsidó papok tulajdonképpen képesek visszavinni Egyiptomba a Fridládát. Tehát micsoda fordulat, gondoljunk bele, hogy az egykori elnyomók birodalmába visszaviszik. Ez csak egy apróság, ami megint bizonyítja azt, hogy valamilyen összefonódás lehet Fridláda és Egyiptom között, biztos, és lehet, hogy több volt. Hiszen gondoljuk végig, hogy Egyiptom addig miről volt híres. Pont az istenekkel való folyamatos kommunikációról volt híres. Nem akarok ebben most nagyon belemenni, egy apróság még az ellentmondásokra. Mózes
és a Biblia és az Ószövetség, ugye ott is ellentmondásba kerül, hogy a Fridládával kapcsolatban azt nyilatkoztatja ki az Ótestamentum istensége, hogy fogja ezeket a népeket előtted, mármint a Fridláda fogja ezeket a népeket megsemmisíteni. Vagy rajtuk tölts be az átkot mindenképpen. Vagy ne köss velük szövetséget, és ne könyörülj meg rajtuk, és hát tudjuk, hogy mekkora több százas, több ezres tömegeket mészárolt le a Fridláda ereje. Ugyanakkor viszont ugyanez a Mózes megkapja az állítólagos kőtáblákat benne, hogy ne ölj. Ez egy akkora diszkrepancia, ellentmondás, ami nem fér bele egy szent könyvbe például. Tehát a Fridláda ereje például olyan nagy volt, hogy olykor önmagát vitte, tehát gyakorlatilag levitált, és azokat, akik körülötte a hordozói lettek volna, szintén felemelte a levegőbe. Tehát ilyeneket csinált a Fridláda, ezek ugye, hát ha elfogadjuk az Ótestamentum legendáit, akkor ezeket mindenki. Sőt, megbetegítette a filiszteusokat, miután 7 hónapra elrabolták fekélyekkel és daganatokkal. Ugye ez az, amire mondtuk, hogy ez olyan klasszikus sugárfertőzéses tünetek. Teljes mértékben. Tehát, hogyha a paleoasztronautika szemszögéből nézzük, amit ugye Szűcs Robi nagyon szeret, a Fridládát, és abból az irányból közelítjük meg, akkor egy csomó olyan tünetet produkált, vagy egy csomó olyan csoda vette körül, ami alapján be lehetne azonosítani is, mint valamilyen magából sugárzást kibocsátó anyag. És ez alapján ugye űrhajó alkatrésztől kezdve csillagkapun át, amiket ugye mondtak róla, bármi lehet, igaz, Robi? De a paleosztronautika azért nagyon érdekes, mert ugye hozzám nagyon is közel áll a megközelítés, és én nagyon szeretem Denikennek, hát azt hiszem, hogy Denikent mind a hárman kedveljük és szeretjük, de Denikennek a megközelítését én nagyon szeretem, és amikor ő különböző tanulmányokat készített erről a témáról, akkor többek között azt mondta, és ez gyakorlatilag közvetett bizonyítéka lenne, hogy ez már valahol, valamikor elkészült, és Mózes igazából csak használatba vette, és ő azt mondta, hogy ez egy olyan eszköz lehetett, amelyhez nem volt nekik igazán használati útmutatójuk, nekik kellett kitalálni, hogy ez miképpen működik, tehát nem volt egy olyan, nem szerepel egyébként az Ótestamentumban sem, nem szerepel semmifajta olyan kutatásban, hogy lett volna valamifajta olyan leírás, hogy kell használni, nem az, hogy kell elkészíteni, tehát megvolt, hogy kell elkészíteni, miből kell, hogy kell csinálni, hova kell elhelyezni, ahova elhelyezitek, az milyen legyen, hogy kell tárolni, mire kell figyelni, ez minden megvan, de igazából nem volt hozzá ilyen használatutasítás, és ezt úgy értelmezte Deniken, hogy ez megtalálták egy földön kívüliek által itt hagyott valamifajta eszközt, amit elhelyeztek a Fridládába. Ez lehetett egy adóvevő, energiatermelő eszköz, vagy a kettőnek a kombináció, vagy bármifajta más eszköz, tehát semmiképpen sem ez volt benne, és ők kezdték el megismerni, tehát olyan vallásos félelemmel tekintettek rá, és igazából nem tudtak vele mit kezdeni, csak közvetlenül tudták a hatását. Tehát azt tapasztaltak, ha valaki odament, akkor esetleg összeesett, megégett, vagy hogyha amikor a fidesztesek valóban elrabolták, ilyet visszaküldték, hogy inkább menjen vissza a Feladóhoz, mert olyan szörnyű pusztításokat okoz, de úgy tűnik, hogy ez nem egy online kapcsolat volt, tehát hogy Denikennek az egész munkássága egyébként az nyomja a végét, hogy ő azt mondja, hogy nem tényleges kapcsolat volt akkor feltétlenül, hanem ott jártak a földön kívüliek, lásd például Ezékiel proféta, meg a különböző történeteket, de itt hagyták ezt a bizonyos dolgot, ami ott volt a Fridládában elrejtve, és utána rekonstruálták még ugye a Fridládát, de igazából a tartalmát, tehát gondold végig, például a Fridláda című filmben gyakorlatilag ilyen homokszerű valami, ami hihetetlen, fantasztikus energiákat rejt, és semmi más nem tartalmazott, de ez tényleg valóban lehetett egy kommunikációs eszköz, amit nekik az akkori tudásukkal, az akkori technikai tudásokkal, vagy agybeli tudásukkal fel kell dolgozni, és meg kell próbálni felhasználni arra, hogy rájöjjenek, hogy milyen célt szolgál. Azért ez egy eléggé komoly feladat jelentett. Még egy valami, amit a Gyuri mondott, hogy valóban egyébként a Mózessel kapcsolatban nagyon sok ilyen dolog elterjedt, de akkor, amikor bizonyos Mózesnak tulajdonített dolgokban, akkor igazából még nem létezett zsidó írásbeliség, tehát az sokkal későbbre datálható, tehát ezekről a dolgokról, hogy mert ugyebár ezt a Fridládát 40 éven keresztül cipelték magukkal a sivatagban, tehát a bolyongásig során ott volt benne egy sátorba, tehát ez egy önmagában ezért egy érdekes történet, hogy honnan, hova került, és hogy miért kellett ezt csinálni vele. És arról az időszakról igazából csak annyi dolgunk van, hogy tényleg, hogy vitték, és hát utána visszavitték a Nílus, azt hiszem az Elefántok szigetére. Elefántén szigetére került, igen, és ez nagyon érdekes. Igen, tehát itt jön mert ha ezek szerint 2 kering a világban, vagy keringett,
Egynél több. Egynél több, igen, lehet, hogy három. Több is, igen. Azért mondom ezt így, hiszen azért ne felejtsük el, hogy mi lehet, hogy kételkedhetünk ebben, viszont olyan formátumú okkultisták, mint például aztán később majd Hitler nem nagyon kételkedett, amikor fel kellett érte forgatni a félvilágot, mert többek között a grálon kívül ugye a Frigyládáért és a végzett lándzsájáért és a kristálykoponyákért, és sorolhatnánk, hogy mennyiféle relikviáért, hát mondjuk úgy, hogy semmit nem kímélt. Tehát azért mondom, hogy lehetett valami erőközvetítő eszköze. Egyébként a filiszteusok, illetve erőközvetítő szerepe lehetett a Frigyládának, ami valamilyen esetleg felsőbb hatalmat, vagy a felső világokból, magasabb világokból olyan hatalmat tudott biztosítani valóban annak, aki tudta, hogy hogyan kell használni. De mire mennénk mi, ha mondjuk most kapnánk egy olyan telefont, hogy gyerekek, itt van, közel mernénk mi menni hozzá? Ugye? Hát tanulván, okulván az esetekből nem. Használt utasítás. Ha valaki nem járatos, és ez teljesen mindegy, hogy időszámításunk előtt 1000 környékén, Dávid, Salamon korában, vagy a templomosok korában, 12.-13. században, ha valaki nem járatos ezekben az okkult tudományokban, tovább megyek, ha valaki nem avatott, nem arra hivatott, hogy ezzel bánni tudjon, tudjuk nagyon jól, egyébként a magyar korona is ilyen típusú eszköz, ha illetéktelenek használják, gyakorlatilag az a legkevesebb, hogy megőrülnek, vagy beleőrülnek, hiszen azt az energiát nem tudja közvetíteni, nem tudja kibírni az emberi test. Visszatérve Elefántén szigetére, az Elefánt sziget valóban ott Aszsuánnál található, amikor második Kambiszész Krisztus előtt 625 környékén betör Egyiptom és lerombolja az egyiptomi templomok nagy részét. Egyetlen egy templomhoz nem nyúl, ehhez a zsidó templomhoz. Pontosan a zsidók építette. Khnum, ugye, most mi úgy gondoljuk, hogy Egyiptomban ott ugye a Nílus forrásának istenének van ma a templom. Voltunk ott, tehát konkrétan jártunk azon a helyen, és ezt ma úgy lehet megtalálni, hogy Khnum temploma. Csak érdekességképpen mondom, és hát utána ne felejtsük el, hogy azért mi már tartottunk olyan előadást, és olyan információkat is azért előkapargattunk, elsősorban ugye a Zoli, hogy azért a Frigyláda működéséhez szükség van olyan egyéb alkimista porokra, amely elfogyhatott az évszázadok alatt, amit a papoknak mindig, ugye a lévitáknak mindig fogyasztaniuk kellett, hogy egy olyan rezgés legyen, amit a Frigyládával, a Frigyláda közelségét elviselhetővé teszi a számukra például. És aztán így tovább egyébként, a Szudán felé viszik tovább. Igen. 470 körül Tana szigetének egyik templomába helyezik el, ott marad kb. 800 évet, majd Akszumba kerül, ugye ez Etiópia. És most ott is van. Hát elvileg azt és mondják, úgy néz ki, hogy Szent Szűz templomában is talán. Igen, Sioni Szűz Mária templomában. Így van, ez meg a Sion rendhez vezet le minket. De térjünk most vissza a templomosokhoz, mert ugye most elkalandoztunk egy picit a ládával, majd még a műsor második felében egy picit foglalkozunk vele, bár azt hiszem, hogy mindjárt itt lesz a műsor második fele. Ugye az idő az mindig gyorsan rohan, hogyha ilyen műsorban ülünk. Visszatérve egy picit a templomosokhoz. Ugye az ő eltűnésük azon a bizonyos péntek 13-án kezdődött, és ezután rövid időn belül ugye maga a rend az feloszlott, megsemmisült, eltűnt a süllyesztőbe. Sokan azonban azt feltételezik, hogy nem tűnt el ez a rend, hanem más titkos társaságokban folytatódott tovább. Mire ugye néhány okoskodó, megmondó ember azt mondhatná, hogy hát de kérem szépen, akkor lássuk a bizonyítékokat, milyen titkos társaságokban folytatódtak ők tovább. Erre én azt tudom csak kérdezni, és én most abszolút csak a józan paraszti eszemre hagyatkozom, és nem a Gyurinak a hatalmas lexikáris tudására, hogy a titkos társaságot nem azért hívjuk titkos társaságnak, mert titkos. Tehát titokban van a létezése, esetleg azok az emberek, akik nagyon tüzetesen tanulmányozzák a történelmet, meg a különböző koroknak az összefüggéseit vizsgálják, ők ráakadhatnak, rábukkanhatnak nyomokban olyan bizonyítékokra, amelyeket esetleg összefüggésbe lehet hozni a templomosokkal, nem? Most évtizedes kutatómunka kell arra, hogy, hát, mert tényleg azért titkos, és évtizedes kutatómunka kell, hogy azokból a kis töredékekből összerakja, nagyon nagy tudás kell hozzá, nagyon nagy ismeretanyag, nagyon nagy kapcsolatrendszer, hogy megpróbálják összeszedni és fölépíteni ezt, és még az sem biztos, hogy igaz lesz. Tegyük hozzá a dezinformációt. Ja, igen, az internetnek ugye, mint mindennek, két oldala van legalább, szerintem egyébként az érmének is 3, igen, ez az én véleményem, de mindegy, de általában mindennek van ugye két oldala. A hátrány az internetnek pontosan a dezinformáció,
és a dezinformációknak a nagyon gyors elterjesztése. Ne felejtsük, hogy pont a Sion-renddel kapcsolatban, amelyet ugye a templomos lovagrend mögött megbúvó háttérhatalmi erőként foghatunk fel, amely már Jézus előtti időktől kezdve folyamatosan különböző titkos társaságokat hozott létre, amelyek egyike volt a templomos lovagrend, és később aztán lehetséges, hogy más összefonódások is voltak, nem akarok rohanni ebben, csak azt szerettem volna mondani, hogy ott például kiderült utólag, hogy nagyon sok világhírű kutatót megtévesztett a Bibliothèque Nationale-ban, a párizsi nemzeti könyvtárban, archívumban elhelyezett, ugye levéltárban elhelyezett néhány olyan információ, amely a Sion-rendnek a létére, pontosabban a középkorig, a templomosokig visszavezethető, és nagymestereket is név szerint megnevező Leonardo, Newton, stb. Iratai tartalmazta. Meg hát bocsáss meg, a Da Vinci kódban ott van az a probléma, hogy egyszer valaki mond valamit, és onnantól kezdve, hát ahogyan a tudomány menetét nézzük, az 10, 50, 100 évig senki nem meri megkérdőjelezni. Vagy ha megkérdőjelezi, akkor bizonyos tudományos tanácsokból őt menesztik, tehát saját jól felfogott érdekében elfogadja azt, amit az elődei mondtak. Figyelj, de bocs, Gyuri mondott, tehát rengeteg, az interneten rengeteg olyan információ van, hogyha valaki nem szakértő ennek a témának, akkor bízik benne, Zoli, hogy amiről már beszéltünk korábban is, hát az árnyékhatalmaknak nem pont ez a legjobb eszköz? Hogy lehet valamit a legjobban elrejteni? 1000 hamisítványt, 1000 másolatot árasztasz oda az emberek elé, és abból az 1000-ből találja meg az egyetlent, ami igazi. Hát Zoli, amikor feldolgozták a Szent Grált, és nem a vérvonalra, hanem a serlegre utaltak, ugye azt hiszem az egyik Indiana Jones filmben volt, ott volt 1000 kehely, és választ ki belőle, hogy melyik az igazi. Mi erről mást gondolunk, mert mi nem egy kehelynek gondoljuk, hanem egy vérvonalnak gondoljuk. A Grált, ezt csak úgy példaként mondtam. De bocsánat, én csak nem régen megnéztem, mert valamiért olyanom volt, hogy a Roswell lesz egy játékdokumentumfilmet, és abban a játékdokumentumfilmben az szerepel, hogy 1947-ben, amikor Truman elnök összehívta az MG-12-t, akik egyébként többek között Fridládával és minden ilyen titkos dologgal foglalkoztak, akkor azt mondta, hogy tudjuk megoldani, hogy ezt a témát elrejtsük. Szóval hozzatok létre mindenfajta kamufókutató szervezeteket, és szórjátok meg a világot mindenfajta információval. Ezzel kezdte a szervezet. Azzal, hogy ők elkezdték egyik oldalról vizsgálni, és ez azért mondom, hogy ez mindenre ráhúzható. Tehát egyfelől teletömjük az internetet, és ha valakinek nincs meg, még egyszer mondom, ha valakinek nincs meg a kellő tájékozottsága, tudása, alaptudása, elfogadná azt, hogy le van írva, hát most miért lenne egy autentikusnak tűnő oldalon? Az interneten volt egyébként, hogy a Wikipédiában valaki belecsempészett 7 évvel ezelőtt valami indiai, francia, nem tudom milyen háborút, 1400 valamiből megkreálta az egészet, és mindenkin átment az összes tudományos testterületen, és utána mondta, hogy gyerekek, hát ezt én találtam ki egy 9 éves, nem tudom milyen háborút. De most ezt honnan kéne tudnia egy átlagos műveltséggel rendelkező, a téma iránt fogékony embernek? Na, hát azért is jó, hogy remélem, hogy azért is segít egy ilyen műsor, hogy egy picikét, mert valamifajta legalább támpontokat adunk bizonyos dolgokban. De mielőtt folytatnánk a gondolatokat, nézzük meg az első bejátszásunkat, ha már egyszer elkészítettem, ugyanis a műsor felénél járunk, uraim, ezt csak figyelmeztetésképpen mondom, hogy úgy szedjük össze a gondolatokat, hogy lassan közeledünk. Úgyhogy most nézzük meg akkor az első bejátszásunkat, és utána megígérem, hogy faggatom tovább Gyurit és Robit. Gondoltál már arra, hogy amikor valaki vasárnaponként rendszeresen elmegy a templomba, amikor orvosi, ügyvédi, miniszteri, szabadkőműves vagy valamilyen más tagsági esküt tesz, akkor azzal komolyan elkötelezi magát valamely titkos társaság felé. A legtöbb lelkes tag erre nem is gondol. De vajon miért? Gyerekesség lenne gyanakodnia az embernek a tekintetben, hogy most kinek a szekerét fogja tolni éveken, évtizedeken, vagy akár egy egész életen keresztül. Nem hinném. Az országok, a kamarák, a páholyok, a szövetségek, a tagságok mind célokért küzdenek, vagyis rendeltetéssel bírnak. Az újoncok, a kezdők, a gyengébbek, a hatalomból és a befolyásból részesülni vágyók jellemzően a sor végéről, ha úgy tetszik, a létre legaljáról kezdik el pályafutásukat. Minden társaságot egy szellemi elit vezet. Ők a döntéshozók, a hatalom valódi letéteményesei és tényleges birtokosai. Ez a csoport
egyáltalán nem biztos, hogy rejtett vagy titkos a szó klasszikus értelmében. Például lehet egy miniszter, egy közismert iparmágnás, egy híres multimilliárdos, egy nemzetközi segélyszervezet vezetője, vagy akár egy világhírű celeb. Abban azonban már biztosak lehetünk, hogy az ilyen rangú személyek tudnak valamit, amit soha, de soha nem fognak megosztani a nagy nyilvánossággal, velünk. Ha innen nézzük, akkor vajon milyen titkokat rejtegethetnek a szabadkőművesek, az illuminátusok, a templomos lovagok, az asszaszinok, a Sion-rend, a Bilderbergek, a külügyek tanácsa, és a sort még hosszasan lehetne folytatni. Egy bizonyosan kijelenthető. Titkos társaságok léteznek napjainkban is, és a titkaik átszövik a mindennapi életünket. Hát most erről a bejátszásról az jutott eszembe, hogy éppen a minap, egy-két nappal ezelőtt nézegettem egy amerikai vitaműsort, ahol vagy egy szenátor, vagy egy kongresszusi képviselő talált egy olyat mondani, hogy most mondják meg őszintén, itt tulajdonképpen a pénzpiacokról volt szó, illetve arról, hogy az amerikai gazdagok elkezdtek aggódni, hogy most lesz ott magasadó, vagy nem lesz magasadó, és erre azt találta mondani ez a igencsak befolyásos ember, hogy uraim, maguk ettől a kormánytól félnek. Miért nem az árnyék kormánytól félnek? És utána gyorsan el is terelte a szót. Kicsit nekem úgy tűnt az arckifejezése, körülbelül 10-szer visszatekertem és újra megnéztem, hogy még ő maga is megerődött azon, amit mondott. De hát bizony. Ugye ezzel is utalt arra, amiben azért az összeesküvés elméleteket kutatók és hívők hisznek, miszerint vannak bizony árnyékkormányok, amelyek a valódi hatalmat tartják a kezükben, és ezt talán csak azt tudhatja, aki a titkok könyvébe bele tud olvasni, ugye, amit pedig a mindenkori Egyesült Államok elnöke birtokolhat, de ez egy következő műsor téma lehetne. Tehát titkos társaságok vannak, titkos csoportosulások vannak. Milyen bizonyítékai vannak annak, hogy a mai titkos társaságok, illetve féltitkos társaságok, akikről azért lehet hallani, olvasni, lehet tudni valamit, ők mennyiben birtokolhatják a templomosoknak a tudását? Van olyan bizonyítékunk, ami tényleg bizonyító erejű, hogy itt összefüggés lehet a két csoport között, Gyuri? Mielőtt indultunk, valahogy rákattintottam az interneten egy oldalra, nem ezt kerestem, de a következő mondat tárult elém: nincs kapcsolat, nincs bizonyíték a templomos lovagok és a szabadkőművesek között. Tényleg ez volt a mondat, pedig hát nem ezt kerestem, sőt igazából az e-mailjeimet. Na mindegy, szóval a lényeg, hogy hivatalosan nincs, hát nem hivatalosan természetesen azért találunk. Tehát rengeteg olyan érdekes anomália van, amit ha egymás mellé rakunk, akkor azt gondolom, hogy igen sok zártkörűen működő társaságot, és ezen zártkörű társaságok között nagyon sok kapcsolatot enged megmutatni. Nem is tudom, honnan kezdjem. Tehát kezdjem onnan, hogy elmondom azokat a személyiségeket, akik mondjuk például szabadkőművesek voltak, és ezáltal tulajdonképpen az elmúlt 300 évet abszolút meghatározták, és ez a jelenig tartó folyamat. Természetesen csak úgy eklatáns példákat ragadnék ki, vagy inkább induljunk ki onnan, hogy a templomosok vajon hogyan alakulhattak át például titkos társasággá. Bocsáss meg, Gyuri, nem akarom beléd folytani a szót, csak valami eszembe jutott, ami engem rettenetesen izgat. Miért van ez így? Ugye tudjuk azt, hogy vannak olyan hadviselt, háború viselt emberek, akiket ugye a harcmező után leszerelnek, kvázi nyugdíjazzák őket, és vissza kell valahogy őket vezetni a civil életbe. Ez több-kevesebb sikerrel szokott zárulni egyébként, és ezek az emberek úgy visszavágyják a háborút, és úgy visszamennének katonáskodni, mert az az adrenalin, az a légkör hiányzik nekik. Miért folytatódott a templomosok rendje más titkos társaságokban? Azért, mert nem tudtak leállni, tehát azt mondták, hogy nem, hát mi nem fogunk nyugdíjba menni, és bennünk még van küldetéstudat, vagy volt valami tényleges küldetésük. Tehát ugye tudjuk azt, hogy volt térkép, ami alapján megtalálhatták a Szent Grált. Tudjuk, hogy nekik volt szent küldetésük. Elképzelhető, hogy az ő szent küldetésük még napjainkban, tehát mondjuk 2013-ban is tart, csak mivel akkor a világ fellázadt ellenük, ezért háttérbe kellett húzódniuk. Csak
2 mondatban válaszolj erre, és utána folytatod a gondolatodat. Én a szent hagyományt emelném ki. Minden egyes népnek és minden egyes közösségnek van egy szakrális hagyatéka, egy szakrális tradíciója. Ez az, amire azt mondjuk, hogy apáról fiúra száll. Teljesen mindegy, hogy szabadkőműves pályokról, illuminátusokról, templomosokról beszélünk, vagy árnyékkormányról. Teljesen mindegy, hogy Oroszországból indulunk, Nagy-Britanniából, vagy az Egyesült Államokból, vagy Kínából, vagy Egyiptomból, vagy a Közel-Kelet bármelyik államából, mindig azzal találkozunk, és mondjuk az asszaszinokra gondoltam éppen, csak nem mondtam ki, mindig azzal találkozunk, hogy van egy olyan ember feletti, tehát nyugodtan mondhatjuk, hogy egy isteni küldetés, akár egy újság kiadása is lehet egy olyan küldetés, ami például erőt, energiát nem kimélve gyakorlatilag egy felsőbbrendű ügyet szolgálhat. És nem mindenki gondolnám azt, vagy nem mindenkiről gondolnám azt, hogy be van avatva. Tehát azért ezt szeretném elmondani, hogy a templomosok esetében erősen lehet feltételezni, hogy a templomosoknak volt egy johannita águk. Ugye ők találkoztak kelet-johannitáival, ők keresztelő Szent Jánost tartották a messiásnak röviden. És nagyon valószínű, hogy ezt ötvözték különböző okkult, főleg kabalisztikus mágiával, és ezáltal létre tudtak hozni, ugye La Rochelle-ből, Franciaországból, én most így fogalmazok, Skócia felé hajózva, illetve Skóciába hajózva, egy olyan folytonosságot, egy olyan utód kis szervezetet, akkor még kis szervezetet, amely majd Skóciából aztán az új világ felé tulajdonképpen, és ez nem feltétlenül rögtön szabadkőműves, de aztán lehetett később egy olyan szabadkőművességbe torkoló vonulat, amely aztán az Egyesült Államokat is megálmodta, azért ezt így össze lehet kötni. Nem találunk közvetlenül bizonyítékokat, de én például utána néztem, hogy mik a jelei annak, hogy eljutottak, hogy hamarabb, tehát Kolumbusz előtt már eljutottak mondjuk a templomosok az új világba, tehát az amerikai kontinensre. Találtam ilyen dolgokat, például a Massachusetts állambeli Westfordban, például 14. századi lovagot mintáznak, meg véstek kőbe, vagy éppenséggel találtam ilyen jelzőtornyot, amely a templomosok építészetére jellemző lekerekített formákat mutatja, szintén az Egyesült Államokban, Rhode Islandi Newportban, illetve Patagóniában is, ami már nagyon-nagyon délen van, szintén egy kikötőnek a feltárásakor a romok között találtak például templomos kereszttel díszített kőtömböt, illetve a skóciai Rosslyn kápolnára is azért kitérnék, hiszen a Sinclair családnak, ami azért akár a Da Vinci kódot veszünk alapul, akár bármelyik könyvet, ezt senki nem tudja kikerülni, hogy esetleg Skóciából indult ki, és ott a Sinclair család építette ugye ezt a Rosslyn kápolnát, hát ez már Kolumbusz előtt tartalmazott olyan, hogy mondjam, díszítő elemeket, nem csak templomos szimbólumokat, hanem például aloe kaktuszt, vagy éppenséggel olyan jellegű növényeket, például kukoricakalásokat, amelyeket nem ismerhettek egész egyszerűen. Tehát ilyen apró nyomokat is találunk, de megjegyzem, hogy pont Sinclairnek a leszármazottját, ha nagyon keresem, akkor megtudom, hogy mikor, 1700-as években, egész véletlenül a szabadkőművesek örökös nagymesterévé választották. Tehát azért itt úgy gondolom, hogy nem véletlen, hogy pont a Sinclair család birtokáról indult. Ezek az átfedések, ezek a szinkronicitásak. De például ez hatékony, hogy a 1314-ben, vagy hát lehet, hogy már 12-ben Jacques de Molay-t, amikor mágiát megígérték, akkor előtte a legenda szerint kihajózott Marseille-be ez a 18 hajóból álló flotta, ami gyakorlatilag a templomosok kincsét vitte. Erre innentől már gyakorlatilag fantázia történt, hogy hova kerülhetett. Egy része valóban átkerülhetett Skóciába, lehet, hogy ott helyezték el valahol. Egy része azonnal átkerülhetett a tengeren túlra, és eljutottak arra a pontra, Amerika kontinensén, tehát nem Kolumbusz volt az első, ahova előtte már a vikingek eljutottak. Ott esetleg már elhelyezték valamilyen formában, és amikor 1492-ben, amikor elindult, vagy 90-ben, amikor elindult Kolumbusznak az expedíciója, akkor a Santa Mariának, a hajónak a vitorlája, egy a keresztesek jelképére halál, vagy borzasztóan emlékeztető hatalmas kereszt van, és így ábrázolják, tehát erre mindenki emlékszik. Tehát hogy amikor elképzelhető az, hogy Kolumbuszék hajóflottája az tulajdonképpen templomoszokat vitt. Nem, vagy volt benne, voltak térképeik, és voltak az expedícióban, voltak olyanok, akik tudták, hogy esetleg azok az emberek, akik kivitték, hol keressék ezeket a kincseket, és hova helyen. Egy adalék Kolumbusznak az apósa templomos lovag volt. És bocsánat, tehát Portugáliában volt az egyik szárnya ennek a templomosoknak, ami egyébként még ott megmaradt, ez a Krisztus rendje. A mai napig megmaradt. Mi volt a pontos neve?
Krisztus rendje, nem tudom, Portugáliában, tehát azok voltak egy olyan kis csoport, akik a templomosoknak a kiirtása után még megvan. Templomos lovagrend ma is megvan egyébként. Igen, na most például most eljutottak oda, és akkor gyakorlatilag onnantól kezdve van, egy kisugrás van csak, és utána azt pontosan tudjuk, hogy az Egyesült Államokban az alapító apák azok mind, az elsők azok mind szabadkönyvesek voltak, és az egész utána későbbiekben, amikor fölépítették Washington, tehát ez rengeteg filmben is szerepel, dugig van ilyen szabadkönyves szimbólumokkal, az egészek az építése kezdve a Pentagonnak az épületétől később még csinálta, tehát hemzseg. Tehát én ezt a kapcsolatot már itt látom, tehát hogy először elvitték oda azt a kincset, elrejtették, majd amikor Columbus ment, már lehettek olyanok, akik tudták, vagy a későbbi expedícióban olyan emberek, akik tudták, hogy hol a kincs, és elkezdték ott felépíteni, és ez gyakorlatilag annak hát utána mentek oda természetesen szabadkönyvesek is, de azok, akik ott megalapították az Egyesült Államokat, azok nagy része egyébként minden egyes vezető, az teljesen egyértelműen elismert módon szabadkönyves volt, és ez nem is mese, tehát ez szintiszta történelem. Egy picit, abszolút egyetértek a Robival, annyit szeretném, hogy a függetlenségi nyilatkozat aláírói közül 9-en, és az alkotmány aláírói közül bizonyítottan mondom, tehát hogy hol tartunk, 13-an voltak szabadkönyvesek. Egyébként nagyon szeretnénk foglalkozni mind a pentagrammával, mind pedig ezekkel a szabadkönyvesekhez társított szimbólumokkal, ugyanis nagyon jól tudjuk, hogy ezek nem szabadkönyves szimbólumok, sokkal régebbiek, hanem általuk használt, hogy miért használtak és mit fejeztek ki, az megérdemel majd néhány percet esetleg egy másik adásban. Csatlakozom, igen, abszolút, hogy a templomosoknak a tudása az valószínűleg tovább élhetett és tovább mehetett, terjedhetett Kolumbuszokon keresztül. Ugye a 3 hajó, én úgy tudom, hogy mind a 3-nak a vitorláján, ugye fehér alapon ez a bizonyos Páté kereszt, ez a templomosok keresztje szerepelt. Azon kívül azért megemlítenék egy rózsakeresztes vonulatot is. Igen. Szóval azért ne felejtsük el, hogy van olyan hagyomány, amely a templomosokat összekapcsolja rózsakeresztesekkel, hiszen hogy nem sokkal később a világszín elé lépett, ez a szintén nagyon komoly befolyással és tudással rendelkező rend. Bocsáss meg, máig működő. Természetesen máig működő, és természetesen ők is összekapcsolódnak, egy részük legalábbis összekapcsolódik a szabadkönyvesekkel, erre is térjünk ki. De ha már szabad csaponganunk egy picit, akkor azért elmondanám, hogy én találtam több olyan ma is működő szabadkőműves rendet, amelynek tulajdonképpen a nevében szerepel az, hogy ők templomos szabadkőművesek. Hát azt gondolom, hogy ettől árulkodóbb dolgot, ha odaérünk esetleg, akkor el is mondom majd, hogy ők mit vallanak magukról. Esetleg most mondhatnád? Jó. Mert hogy azért nagyon közeledünk az adás végéhez, úgyhogy most már ne várjunk az ilyen információkkal. Jó, rendben van. Addig esetleg, amíg megtalálja a Gyuri, addig te mondhatsz erről valamit, Robi. Mármint a templomosokról, hogy neked is az-e a véleményed, hogy ők igenis máig létező szervezet. Igen, és hogy rögtön mondtad, hogy Gyuri, már látom, hogy már lassan megtalálja. Zoli, engem egyébként még a bejátszásod után akartam mondani, hogy amikor csak ott elhangzott és felsoroltad azokat, hogy mik azok a szervezetek, tehát egy egyszerű idegzetű ember az még akkor meghallja, csak azokat felsoroltál, nem csak azoknak, amiknek látszott ott a logója, hanem elkezdted sorolni ezeket a szervezeteket. Ezek a szervezetek tényleg titkosak, évezredek óta léteznek, egymásba épülnek. Én úgy gondolom, hogy annak a bizonyos képzeletbeli piramisnak a tetején kell állnia valami fajta olyan szervezetnek, netántán egyetlen egy személynek, akiben megtestesül az az ősi tudás, ami az évezredek, évtizedek alatt összegyűjt, és ott kell állnia, és ez a szervezet fölépülés, hogyha valaki utána néz ennek, utána jár ennek, megnézi a különböző titkos társaságokat, megnézi a különböző ilyen szervezeteket, akkor rá fog jönni arra, hogy hihetetlen nagy, a Gyuri már említette ezt, hihetetlen nagyok az összefonódások. Tehát azok az emberek nem azt jelenti, hogy van egy ember, és az tagja a Bilderberg csoportnak, hanem feltehetőleg tagja a Bilderberg csoportnak, szabadkőműves, tagja a külkapcsolatok tanácsának, benne van a Szeszírod társaságban, és még 30-an valamiben, meg a koponya és csontokban, és egy millió ilyen társaságban benne van, tehát ezek az emberek gyakorlatilag néhány ezer ember alkotja ezt a szuper elitet, akik egyébként jelen pillanatban is azoknak a leszármazottai, akik az ősidőben és sajnos most is irányítják a világot. Nekem ez a véleményem. Amikor a szabadkőművesek Yorki ritusát tanulmányoztam, akkor bukkantam rá, de egyébként bárki rábukkanhat. Egyébként egy olyan könyvben, amelyet, ha jól emlékszem, ez régen olvastam csak, egy szabadkönyves nagymester írt, tehát azért azt gondolom, hogy ez sokkal autentikusabb forrás, mint hogyha
egy kívülálló írja, hogy tulajdonképpen itt a Yorki rítuson belül, amely az egyik legjellegzetesebb Amerikában, ugye a skót és a Yorki rítus a kettő fő irányzat, szóval találunk olyat, hogy templomos lovagok fokozat. Ugye a fokozatok, azok nagyon fontosak, a Yorki rítusban, ha jól tudom, akkor 10 ilyen van. Ezek beavatásokhoz kötött. Mondjuk így, igen, hogy szertartások, csak hogy értsék és tudást, tehát tanulást is magukban foglalnak, és egyúttal olyan szertartásokat, rítusokat is, amit egy külső szemlélő úgy írna le, hogy rituális drámák, de mi úgy gondoljuk, hogy azok komoly, okkult beavatások, vagy spirituális beavatások. Először az amerikai Bostonban működő Szent András királyi káptalan feljegyzései között tűnik egyébként fel, hogyha valaki szeretne utána nézni. USA-ban, Angliában nagyon gyorsan elterjedt, és abszolút keresztény irányultságú, ugyanis a fele baráti szeretetet tűzik a zászlójukra, illetve nagyon sok jótékonysági megmozdulásuk van. Híresek a vendégszeretetükről és az egyetemes jóakaratról. Jelszavuk: ejelben győzni fogsz, ami ugye egy kicsit már a korai keresztény időkre hajaz. Az USA-ban jelenleg 3 fokozatot lehet elérni ezen belül. Itt találjuk a vörös kereszt rendjét, milyen érdekes, vörös kereszt rendje. Ugye a földközi tengeri átkelés rendjét, ez a máltai lovagokra utal, egész feltétlenül ez itt a johannita vonalat erősíti, és a harmadik a templomos rend, tehát, vagy a templom rendje. Ez azért nagyon fontos, tehát, hogy itt van egy ilyen templomos összefonódás, és nem kellett nagyon keresnünk. Még egyet gyorsan mondok, ez pedig a szabadkőműves rózsakeresztesekkel kapcsolatos, ugyanis hihetetlenül sok és nagyon-nagyon érdekes olyan szervezet is találunk, szabadkőművességen belül, amely rózsakeresztesekhez kapcsolódik. Nagyon érdekes, hogy oda viszont csak meghívóval lehet bekerülni, viszont ha valaki bekerül, akkor az eredeti iratokat állítólag tanulmányozhatja. Ami nagyon nehéz ügy, ugye van egy olyan ismerősünk, aki tanulmányozza ezeket az iratokat, most Robira nézek, és azért ez nagyon szigorú szabályokhoz kötött, tehát van, amit interneten megkaphat, de van, amihez már el kell utazni az adott országba, ahol ezt őrzik, egy vizsgát kell tenni az eddigi tudásból, és akkor egy 3 tagú bizottság dönti el, hogy megmutatják azokat az iratokat, vagy sem. Ebbe már én nem mennék bele pontosan, mert nem tudnám részletekig menően visszaadni, hogy is működik ez a dolog. Én azt kérném most tőletek, hogy egy picit pihenjünk meg, nézzük meg a második bejátszásunkat, és még egy icipicit, mert most már akkor csak egy nyúlfarknyi időnk marad az adásból, ugorjunk az időben, és ugorjunk el a második világháborúhoz, illetve a harmadik birodalom építéséhez, mert hogy annak is lehet köze a templomosokhoz, illetve hát ugye már utaltál is rá, hogy Hitler gyűjtötte ezeket az ereklyéket, és meg akart mindent szerezni annak érdekében, hogy egy új világrendet építhessen, és ehhez a templomosok tudására is hagyatkozott egy bizonyos fokig. Én erre is kíváncsi lennék, hogy erről mit mondtok, de előtte nézzük most meg a második bejátszásunkat. A Frigyláda az a szent láda, melyet az Ószövetség elbeszélése szerint Mózes a pusztában készített. Nevezték még a szövetség ládájának, Isten ládájának és a bizonyság ládájának, a tetejét pedig a kegyelem királyi székének, vagy az engesztelés fedelének. Leírása szerint akácfából készült, kívül és belül arannyal volt bevonva, fedelén pedig, amely egészen aranyból való volt, 2 kerub nyugodott. Állítólag ebben őrizték a 2 kőtáblát, amelyre a 10 parancsolat volt felírva, de sok más legenda kering a láda tartalmát illetően. A Frigyládát az izraeliták mindig az Isten jelenléte tanúságának tekintették, és Salamon templomának legbelső helyiségében, a Szentek Szentjében őrizték, ahová a főpapnak is csak egyszer egy esztendőben volt szabad belépnie. Ez volt a végleges helye időszámításunk előtt 587-ig, a város első elpusztításáig. Nem véletlen, hogy annyi írót, filmest, festőt, szobrászt és más művészeket ihletett meg újra és újra a Frigyláda, hiszen csodás hírét mindenki ismeri évezredek óta, mégsem tudja senki sem, merre rejtőzhet az isteni erőket rejtő láda. Ismeretlen időpontban a tárgy eltűnt, de ki tudja hová? Vagy valakik mégis? Azt nem tudhatjuk biztosan, hogy a templomosok valóban megtalálták-e a Frigyládát,
De Szent Bernát a rend regulájának bevezetőjében ezt írja: beteljesítvén velünk művét, vagyis teljesítették a valódi küldetésüket, és a Fridládát megtalálták. Persze erre sokan azt mondják, hogy a templomos rend megszűnt. Akkor most mi van? Nos, a nagy perek után már csak rejtve működhettek, de úgy néz ki, hogy működtek. Céljuk fellendíteni a nyugati civilizáció fejlődését és a szakrális építészetet. Sorra épültek gótikus katedrálisok, melyek jellemzői a fény túláradása és Mária tisztelete. Mindig is titkok lengték körül ezeket a templomokat, sok megfejtetlen szimbólumok miatt. Talán ezek közül rejti valamelyik a Fridláda titkát is. Egyébként félig meddig már rehabilitálták is a templomosokat. Egy pergamen lehet a titok nyitja, egy nem olyan rég megtalált, tévesen archivált anyag a Vatikánban ugyanis bizonyítja, hogy a rend ellen emelt vádak alaptalanok voltak. Itt a bejátszással kapcsolatban még annyit fűznék hozzá, amit végül nem írtam bele, vagy nem szerkesztettem bele a bejátszás szövegébe, hogy ez pont egyébként napjainkban, tehát ezekben a hónapokban, körülbelül 1 éven belül várható, hogy a jelenlegi pápa érdemben foglalkozni fog a templomosoknak a rehabilitálásával. Megbíztak egy hölgyet, aki bejáratos a Vatikánnak a legtitkosabb könyvtárába is, illetve a legtitkosabb helységekbe is. Ott kereshet, kutatómunkát végezhet, és úgy néz ki, hogy már 90%-ban készen van az a könyv, amit ő írni kíván a templomosokról. Ezután ennek a könyvnek az első példányát ő a mostani pápának át fogja nyújtani, aki tanulmányozza, és hogyha jónak találja, akkor onnantól kezdve ugye az utcákra kerül majd ez a könyv, amit a kutató ír, illetőleg a Vatikán az hivatalosan rehabilitálni fogja a templomos rendet. Erről lehet most hallani, olvasni. Ehhez valamit hozzáfűznél, Gyuri? Igen, én is úgy hallottam, hogy 16. Benedek pápa az előkerült iratok alapján koncepciós pernek minősítette tulajdonképpen ezt az egész tortúrát, amit a templomosokkal műveltek, bár megmondom őszintén, itt érzek némi, hogy mondjam, vannak fenntartásaim. Ugyanis ha a templomosokról igaz az a hír, amit azért sokan feltételeznek, és mi is talán részben osztunk, hogy rálelhettek ott Jeruzsálemben olyan dokumentumokra, amelyek erőteljesen kompromittálják az egyházat, tehát magyarul pont, hogy a korai kereszténység kialakulását egy egészen másfajta színben tüntetik fel. Ebben az esetben nehezen tudom elképzelni, hogy a pápa által kinevezett testület szűrőin, rostáin ne akadnának fenn ezek, de ez csak a megjegyzés zárója bezárva. Igen, hát én szerintem ez egy hihetetlen érdekes történet. Nekem az jutott eszembe, Zoli, csak egy pici keltés, amikor mondtad itt a szövegben, hogy hát, hogy sokan azt hitték, hogy a templomosoknak vége van, és akkor ez ilyen ad-hoc kifejezés. Én azt gondolom, hogy vannak olyan szervezetek a világban, például a Bilderberg csoport, amiről évente körülbelül 30 másodpercnyi híradás szokott megjelenni a tévében, valószínűleg annyi sem, és egy mínuszos hír jelenik meg, ezt más műsorokban már elmondtuk. Én úgy gondolom, hogy ennek a műsornak, és nem akarnám, most ez nem a műsor nézőinek a szellemi színvonalát akarnám kétségbe vonni, de én úgy gondolom, hogy a 90%-uk lehetséges, hogy előtte mielőtt mi beszéltünk volna, soha az életben nem hallott arról, hogy mi az a Bilderberg csoport, és azért nem hallott róla, Zoli, mert nincs információ, megbeszéltük, nincsenek híradások. Magyarországon a rendszerváltás óta egyetlen nagy médiumban nem jelent meg semmifajta híradás azokról a találkozókról, azokról a rendezvényekről, de a külkapcsolatok tanácsáról semmelyik ilyen szervezetről, semmifajta információ nem, amiről tudnád, hogy egyáltalán mivel foglalkoznak. És akkor előjönnek egy ilyen, hát egy egyértelmű, hát egy ilyen végtelenül gazdag szervezet,
A francia Fülöp akkor abból hozta rendbe a francia birodalmat, hogy gyakorlatilag azt az adósságot, amivel ő tartozott, az csak rendbe tette Franciaországot, de az igazi kincset azt elvitték magukkal. Hát miből gondolják, hogy ez a kincs nem képezte egy hatalmas, óriási hatalommal rendelkező szervezetnek az alapját, a túlélését? Lehet, hogy másképp hívják őket. A templomosoknak az örökösei, az utódai, leszármazotti igenis minden egyes szervezetben szerintem ott vannak. Ha jól emlékszem, egyébként 5. Kálmán volt a pápa, és 4. Fülöp volt ugye a szóban forgó király, és ugyebár Jacques de Molay, tehát az utolsó nagymester, a mágián állítólag egy átkot szólt rájuk, amelynek a lényeg az, hogy kövessék őt egy éven belül. Ez megtörtént. Meg is történt. Tehát azért mondom, hogy egy éven belül követték őt, akár anekdota, akár nem. És még egy, hogy hetediziglen is megátkozta őket, és állítólag valaki, egy hang, így szól a mítosz, egy hang, azt hiszem 1793-ban, tehát a francia forradalom alatt megszólalt a tömegből, hogy akkor most beteljesedett a jóslat. Oda rohant valaki, ez amikor igen, és hát ez az anekdota, de a lényeg az, hogy követték őt, én nekem pedig követnem kell, amit a vezérlőben utasítanak itt a fülembe. És hát nagyon úgy néz ki, hogy az adásunk az lejárt. Ritkán előfordul az, ami most egyébként előfordult, hogy nagyon bánom, hogy most vége ennek a műsornak, mert kifejezetten élveztem. Tényleg kellene néha csinálnunk ilyen 2 órás műsorokat is, hát ha az bennünket is kielégítene. Mert hát azért a nézőknek elárulok egy titkot, ezeket a témákat, ha nem is mindegyiket, de azért mi is élvezzük. Tehát élvezettel hallgatjuk egymást, és osztjuk meg egymással a gondolatainkat. Ez most egy ilyen adás volt. Ígérjük most meg akkor, hogy a következő adásban ezt még folytatjuk, mert nagyon érdekes a II. Világháború, nagyon érdekes az, hogy Hitlerék miért követték ennyire azt, amit ugye a templomosok műveltek, végeztek titokban és félig meddig titokban a világban, miért keresték ezeket a szenterekéket, mit vártak ettől, illetve hogy miért tartottak olyan szertartásokat, és miért öltözködtek úgy, mint a templomosok, mert ezt viszont nagyon-nagyon-nagyon kevesen tudják, de azért elérhető egy-két olyan titokban forgatott dokumentumfilm, ami bizonyítja, hogy a nácik bizonyos ünnepekkor, illetve bizonyos összejöveteleknél fölvettek olyan lovagi ruhákat, és olyan szertartásokat is próbáltak csinálni, amelyeket a templomosok csináltak. Na mindegy, erre majd a következő adásban kitérünk, meg arra, hogy hol lehet most a frigyláda vagy a frigyládák. Nektek nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük, hogy brillíroztatok mind a ketten. Nektek, kedves nézők, pedig köszönöm szépen a figyelmet, tartsatok velünk a hét minden napján, mert hogy van nekünk egy Facebook oldalunk is, ami nem sokára ide ki lesz írva alám, a facebook.com/Enigma TV oldal. Érdemes lájkolni és olvasgatni, hiszen rengeteg érdekességgel találkozhattok ott, illetőleg hetente sorsolunk a nézők között a Hihetetlen magazin féléves előfizetését is meg lehet nyerni, illetve meg lehet nyerni különböző külön számait is, például a magyarországi parajelenségekkel foglalkozó külön számot, illetve talán még egy-két példány van a legsikeresebb külön számból, a magyarság 20 000 éves történetéből, úgyhogy érdemes velünk tartani a hét minden napján, és keresni a Facebook oldalunkat is. Természetesen jövő héten ugyanekkor ugyanitt jelentkezünk, már csak annyi dolgom van, hogy elmondjam, ne feledjétek, ahol az álmok véget érnek, ott kezdődik a valóság. Sziasztok! Együttműködő partnerünk a boldognapot.hu online ezoterikus magazin.